Sziasztok! Sziasztok, szeretettel köszöntünk mindenkit. Én Pap Zsolt vagyok. Én pedig Csillag Dávid. És azért jöttünk, hogy bemutassuk egy kicsit a Zenit Kft-t, magunkat, Mit csinálunk, hogy csinálunk? az okos farmot, Így van. a Skadát. Ne szaladjunk annyira előre, akkor picit a Zenit Kft-ről mondanék egy-két szót. Zenit Kft-nél dolgozunk mind a ketten, jó magam már kb. 10 éve. Ez egy 2005 óta működő vállalkozás. Kezdetben főleg biztonságtechnikai rendszereket, informatikai hálózatokat építettünk. Az utóbbi években viszont az irányítás technika felé vettük az irányt. Ilyen rendszereket tervezünk, telepítünk, illetve üzemeltetünk szerte az országba, illetve néha picit az országhatáron túl is. Van nekünk viszont egy mezőgazdasági brandünk, ez az Okos Farm, tehát ne zavarodjon össze senki se, hogy rajtam szenites póló van, Dávidon meg Okos Farmos. Ennek az az oka, hogy a mezőgazdaság, ez nekünk egy nagyon jó csatorna, amit már 2014 óta támogatunk, és az Okos Farm brand alá csomagoltuk be ezeket a megoldásokat, amiket kifejezetten a gazdálkodók számára fejlesztettünk, illetve szállítunk. Kezdetben ezek saját fejlesztések voltak, viszont kb. 5 éve úgy döntöttünk, hogy minden az iparban már bevált platformot átültetünk a mezőgazdaságra, és így kezdtünk el SCADA rendszerekkel foglalkozni. Ezekről lesz szó jó részt ezekben a videókban, a következőkben. Az oké, hogy mi tudjuk, mi az a Skada, de szerintem egy kicsit vezessük fel a nézőinknek is, hogy mire is jó, hogy is működik, miből is épül föl. Igen, talán ebben te egy kicsit jobban otthon vagy. A rövid válasz, hogy a SCADA az egy betűszó, a Supervisory Control and Data Acquisition-nek a rövidítése. Ez ugyanúgy nem fog semmit mondani most, mint a SCADA. Viszont úgy szoktam bemutatni a rendszert laikusoknak, hogy láttátok-e a Deepwater Horizon című mozifilmet, amiben az olajfúró torony megsemmisül. Na, ott is egy SCADA rendszer működik, ami jelzi a riasztásokat, mutatja a problémákat, és hát sajnos már a végén az egész villogott, mikor fölrobbant az olajfúró torony. Ilyen felügyeleti rendszert jelent a SCADA, összefoglalva, zanzásítva. Oké, szerintem nézzünk bele egy kicsit miért. Nézzünk, nyisd meg egy szíves a monitoron. Ez az általunk preferált SCADA egy magyar fejlesztés, nagyon jó árérték arányú a licenszelése. Lényegében ez egy keretrendszer, amit szabadon lehet alkalmazásokat fejleszteni. Így van, itt alkalmazásfejlesztés alatt felhasználási alkalmazást értünk, tehát hogy az adott feladat függvényében olyan grafikai tartalmat rajzolunk, amit aztán az igények szerint tudunk animálni és megjeleníteni az egyéb információkat rajta. Felvettünk rá adatpontokat, és ugye az adatpontoknál ennek a rendszernek a licenszelése egyébként adatpontkvóta alapú, tehát itt amit említettél, hogy nagyon jó a licenszelésnek az árértékarány, ez azt jelenti, hogy létezik 100-as, aztán 300-as, 500-as adatpontkvóta, tehát az adott megvásárolt licenszel annyi mérési pontot vagy vezérlési pontot tudsz fölvenni, amíg tart a kvótád. Aztán persze bővítheted. Ugye ezeket az adatpontokat meg tudjuk jeleníteni real-time, illetve tudjuk őket teljes mértékben naplózni is. Tudunk historikus adatokat felvenni, válogatásokat, exportálásokat az adatpontokból. Igen, a válogatást azt nagyon meg szoktam említeni, ez egy fontos funkció, mivel nagyon sok adatpontod van, ne kelljen már minden egyes lekérdezésnél összevadászni azt a, mit tudom, egy 3 fázis értéket, meg feszültségértéket, hanem szedd össze egy válogatásba, ez a hűtőszekrényednek a válogatása, és minden adatot egy kattintással le tudsz kérdezni, hetente, havonta, vagy ahogy szeretnéd. És természetesen ugye tudunk riasztásokat küldeni. E-mail formájában, GSM kommunikátor segítségével, alkalmazáson keresztül. Így van, ugye az alkalmazás, ezt meg kell említeni, hogy van hozzá iOS és Android alkalmazás is. Azt azért el kell mondanom, hogy ugye a SCADA az egy ipari felhasználásra elképzelt rendszer, tehát általában ezt monitorfalon 0-24-es diszpécserek figyelik, tehát az alkalmazást ezt úgy tekintjük, mint egy kiegészítő, ami meg tudjuk jeleníteni az éppen aktuális real-time adatokat, de mondjuk például egy e-maillel, vagy egy GSM hívással tudjuk felhívni a figyelmét a jogosultaknak, hogy meg kéne nézni, mert valami baj van, valamilyen érték eltér. Oké, hogy ezt SCADA-ban monitorozunk, és vannak adataink, de tudunk vezérelni is. Tudunk utasítani PLC-ket, remote IO-kat. Tehát bármilyen olyan távoli eszköz tulajdonképpen, aminek a végén már egy elektronikai eszköz vagy berendezés van, kapcsolhatunk egy relét, kapcsolhatunk ennek segítségével egy mágnes kapcsolót, kiadhatunk egy kimeneti analóg jelet, amivel szabályozhatunk egy fordulatszámot például, tehát olyan vezérléseket tudunk vele megoldani, amivel már a terepi eszközöknek a működését befolyásoljuk. Tehát lényegében teljes logikai függvényeket tudunk felvenni rá.
Így van, aki jó volt matekból, én nem voltam olyan jó matekból, de meg lehet csinálni. Itt lehet látni a képen, hogy teljesen szabadon tudod a függvényt felépíteni, időt hozzárendelve, eseményt hozzárendelve akár, több együttállást megfigyelve, akkor egy igen vagy nem lesz a vége a feladatnak. Ezeket a témákat a későbbi videókban majd jobban kivesézzük egy kicsit. Mondjunk azért egy-két példát, hogy mikkel fogunk itt foglalkozni. Például fogunk foglalkozni öntözéssel, szántóföldi és kertgazdasági öntözéssel. Lesz szó energiamonitoringról, nagyon fontos, izgalmas téma, igen. Dávid egyik kedvence. Trágyakezelés. Így van, nagyon vicces lesz, de nagyon fontos, és nem gondolnátok, hogy mekkora hasznot hoz, és bajt kerülünk el vele. Köszönjük, hogy itt voltatok, ne felejtsetek el feliratkozni és lájkolni minket. Sziasztok! Sziasztok!